Itt vagyunk. Igen, a Csobinál. Nagyon szép nap. Megyünk a Csobiba, kezdődik a mók. Dániel 4 genje kész van, ugye? A lakatos kész. Úgyhogy most megmókoljuk, meg még a mikrán is mókolunk ezt, azt meg a punton is, úgyhogy majd meg jelentkezünk. Szeretnék a mikrához venni festéket a kerekeire, hogy valami csajosabb kinézet legyen, mert végül is nem az én autóm, hanem Tesómé. Nem. Ez túl világos. Menjünk, nézzünk szét. Na nézzük. De nézd meg a másik oldalt, mennyire megváltozott. Tényleg van minden ír. Azt figyelj. Az azt igen. Milyen szép var. Megtódozta. Daniel, ez mi? A beteg ágy. Itt tanítják a beindulást, nem? Pöccre. Daniel Paintworks. Hát ez itt a kisebbik projekt, ugye? Viszont ide majd kell egy kis odafigyelés. Daniel szerel, ahogy kell. Milyen hangja van? Undorító, nem? Igen. Hello! 4 ilyen projekt. Én már nem tudom követni. Egy perc. 2 volt. Ez a második, rész. A fő rész. Amikor elindítjuk az autóépítést, a tényleges autóépítést, szóval megvettük a szükséges eszközöket, amik kellenek egy autó átfényezéséhez. Kezdjük a biztonsággal. Average! Tényleges eszközzel. Brand new. Vettél. Grossmutter Wow. támogatásával. És hát a célautó. Das Ziel ja? A célautó. A cél. Ja, meg ugye, amit nem szabad elfelejteni, hogy itt egy lett. Itt egy. Aztán most meg majd kiderül, mi lesz. Azt, hogyha ez így szar, akkor átcsináljuk máshogy. Tanulófázisban vagyunk. Grab a match attack, gotta strike a pie with a vengeance. I'm burning bridges for killing my feelings so copacetic. Toss your bitch your bones, hell her fetch it, she don't. Január 26 este, még hozzá egy kedd este. Nagyon kellemes kedves. Megjött a festék, aminek a színe, hát ugye Titok, majd meglátjuk. Vettem egy új szerszámot. vannak
hangos, Nagyon jó kis dugó kulcs, vagy olyan. ezzel bármit kiszakítunk, behoztam a kipufogómat is. Szóval itt állunk. Igen, szeretnék megmutatni egy érdekes dolgot. Milyen hangja van a féktárcsának, amikor ledobjuk az aknába. Kicsit rendet rakunk azért a garázsban, tovább csiszoljuk az autót festésre, előkészítjük, maszkolunk, majd utána lefújjuk az egészet a gecibe. Ezt szépen mondtad. Estrogen, vision in the winter, but I couldn't trust the mescaline. Sticky mess of pheromones, self-control is wearing thin. Love sick, couldn't find the medics for the medicine. Love sick, couldn't find the medics. Megint elmondom, Off the esophagus, soft and awesome, you're rocking us now. hogyha valaki nézi ezt a videót, és kötekedni akar, hogy ez így nem jó, meg nem jó. Már pedig ezt nem így kell fújni. Mit csináltok, ti hülyék? Sprével fújtok autót? El fog folyni, foltos lesz, minden baja lesz. Nem, ezt mi így... Nem tudom. Eltünk a Csobiba maszkolószalagért, mert eszi az autó maszkolószalagot. Esik az eső, szutyok idő van, de már készen van az autó vezető oldala, majdnem is. Majdnem. Mondjuk most vagyunk, mondjuk úgy 45%-nál. És akkor most menjünk vissza a garázsba és folytatjuk. Dániel meg rallizik. Visszaértünk az obiból, a maszkolószalaggal. És akkor... Igen. És akkor most ilyen, das ist ziemlich nem ilyen. This is a car today, I guess. Vissza kéne tenni a Honda-ját. Grab a match and tackle a strike a pie with a vengeance. I'm burning bridges for killing my feelings so copacetic. Toss your bitch your bones, hella fetch it, she don't get it. But these dogs ain't loyal, give me some credit. They don't act in the challenge to speak. We used to whisper words behind your back, but they keep the real culture. Dániel, gumival ültetsz. Ez most még ilyen. Azt mondja, kell. Ilyen pénztárca, meg kell egy nagy adag szerencse. Március 3. Festés cső. Igazából izére megy. Műszakira megy az autó. Várj, kiveszem a cuccomat meg. És akkor vége. Mondta, hogy vége. Nincs még vége. Nincs vége. De a résznek, mondta, hogy vége a résznek. Ja, vége a rész. Na, cső.